alapban teljesen jól érzem magam, gondolom önök is, és nem annyira egyszerű a feladat, mint ahogy képzelik. Próbálják ki. Oké, megvan? Aha. Mehetünk? Mehetünk. Vezetném autón tovább? Igen, vezettem. Oké. 23-ban megyünk, ez a készfeletti, jobb készfeletti kerül, hoppá, városra, rossz az instrukció. Jó, szeded vissza, szeded vissza, jobbra, azaz, és balra, ez az, jó. És akkor mindjárt mondja Ferenc, jobb kéz felé kerüljük az operatőröket. Oké. Tudáljunk neki? Aha. Megnyered? Hogy érzed? Hát ezt egyelőre nem szeretném itt még ilyen jellegű. Stopp vonalnál. Megállunk. Tökéletes és kiszáll. Hadd figyeltem meg, az összes versenyző az egyenesben húzatja ki. Itt kellene a pályán, hiszen annyira egyszerű. Na, Gábor, pörögjünk! Gyere, Pati! Nyújj! Hoppá, ez nem az. Vigyázz, az szűk lesz úgy. Na menj! Hol van? Jobb kész elől. Ott elől, jobb kész elől. Ez? Nem? Nem. Azt a cicamanóját! Na, a cicamanóját kezdjük. Várjál. Fölgyorsulunk 30-ra. Nagyon fölnyomtam magam. Igen? Akkor azon a tekerővel kell szerintem. Nem azzal? Volna balra. Jó. Na, kezdjük. Egyesült föl. Tudod, 30. Fölgyorsul. Most is figyelj nagyon, hogy vajon merre pörgít a bennünket. És jó, a vízoszlop között elmegy. Tökéletes. Ez. Jó vagyok a szeren. Na, ez megvan. Na, hogy érzed? Jó. A... Frenetikus élmény. Milyen esőjed van? Már mihez Hát, hogy képest? megnyered, vagy nem nyered? Fogalmam sincs. Szerintem nem csak ezen múlik. Tessék kapcsolni az első versenyző, aki megcsinálta, és 30-al mentünk. Megyünk egy másik kör! Jó, 30-al mentünk meg. Ha mindenki csak 29-et csinálja meg, akkor meghívom egy kórsósőre. Kapaszkodás lesz belőle, figyeld meg. Nem lesz az, megoldjuk ezt a helyzetet. Tudom, mindenki így kezdi. De én úgyis indulok neki. Belső kamera vesz bennünket, folyamatosan. Hello! És akkor egyesbe fölrak. Indul. Indulhatunk? Indulhat. Kezdés már jó. Készül nagyon, ugye. És... Ugye nem egyszerű. Megfogtuk. Hát csak, hogy a másik sávba jut fel egy másik autó. Akkor azt úgy hívják, akkor hogy... van baj, nem kicsi. Integes az operatőr bácsinak is. Nekem volt egy nagyon nagy bukásom. Egy autóval pörögtem 6-ot, levált a teteje, kinyílt, mint egy konzerves doboz. Kemény volt. És azért maradtam életben, a biztonsági be volt kapcsolva. Ezért fontos, hogy használjunk biztonsági évet. És lefogott, de valami nagyon-nagyon, mint a satúban. Szarvacskákkal ellátott lények jönnek. Az igen. Én ezt mondtam, nem egyszerű. És most egy vérnyomást létszeres mérjünk, jó? Ennyi lesz. Király. Elbúcsúzhatok mindenkit? Búcsúzz el létszeres. Sziasztok! Na. Tökéletes. És már tekeri. Van baj, nem kicsi. Kicsit le lehet lépni. 3-as törgést bemutatja Kertész Gábor Magyarország. Versenyen több ló nem indul. Meg lesz a 3-at vagy? Meg lesz az. Fel se konferálsz, be se segítesz, hát... Megint megcsináltam? Én vagyok a legjobb!